Vízből és játékosból bőven van a nyíregyházi városi uszodában, labdából egyelőre kevesebb látható, de ettől még vízilabdázók vannak a medencében. Az Aqua Ese nyáron 5 tábor tartott több mint 500 gyerek részvételével, nem titkoltan azzal a céllal, hogy bővítsék utánpótlásbázisukat. A kiválasztottak csak szeptemberben kezdik el az edzéseket, de a többiek már augusztus elején medencébe szálltak. Változás történt egy kicsit az edzői stábban. Egy új kollega érkezett hozzánk, Éder Zsolt személyében. Ő régebben Miskolcon dolgozott, és Debrecenből jött most át. Nagyon tapasztalt kollega, nagyon nagy szakmai tudással. Úgy gondolom, hogy hasznára fog válni a csapatunknak. Ő megkapta a legkisebb korosztályt, a bébit és a gyerek 4-es korcsoportot. Hatvanik Péter kollégám fogja vinni az országos csapatokat, a gyermek, a serlő és a ifi csapatunkat. Én a gyerek 3-as, gyerek 2-es csapattal fogok foglalkozni, és a lányokkal. Mindenki indulni fog az országos csapataink, ugye az országos bajnokságban valószínű, hogy az A2-be fognak ugyanúgy indulni, és a többiek pedig az Észak-Keleti Ligába, illetve a lányok a THG-be, tehát a tehetséggondozó bajnokságba fognak indulni, plusz vannak olyan játékosaink, akik most Egerbe is igazoltak, illetve 2-es játékengedéllyel fognak játszani majd az országos lánybajnokságban, gyermekkorosztályban. Urbin Tibor szerint 12-13 éves korban dől el az, hogy valaki komolyabban akar foglalkozni a sportággal, vagy pedig szabadidő szinten pólózik tovább. Én a 2010-es korosztályjal foglalkozom, lányoknál és fiúknál is. Hát ez szerintem az egyik legfontosabb lépcsőfok, tehát itt ugye már a nagykapu, nagylabda, bejönnek a rendes szabályok, és ugye a bébi korosztályból azért sokkal könnyebb volt a játék, ott a játék szeretete, itt most már azért edzeni kell, úgyhogy bele is kezdtünk a munkába, augusztus 8-án többi csapathoz képest egész későn kezdtük el, mondhatni a felkészülést, de most azért, tehát a uszoda, a feltételek adottak, nagyon jó körülmények között tudunk edzeni. Az első hét az egy ilyen ráhangolódás volt, de most már a második héten vagyunk, itt reggel este tartunk edzéseket szárazföldivel kiegészítve. A 3 országos bajnokságban induló együttes tagjai egyelőre úszással gyűjtik az erőt a szezonra. Edzőjük reményei szerint nem lesznek létszámgondjaik a meccskeretek kijelölésekor. Az ifi csapat a 2004-ben született korosztályú játékosok. Ott ugyanúgy megvan a létszámhiányok is, itt viszont már a 2005-ösök ugye ifi korosztályba léptek, így fel tudjuk tölteni a csapatot 2005-ös játékosokkal, valamint a 2006-osok tavaly már végig játszottak egy szezont úgy, hogy az ifi csapatban is medencébe ugrottak, így remélem, hogy szebb eredményt tudunk elérni, mint a tavalyi szezonban. A gyerekcsapatnak most, aki 2008-asok, nekik a tisztes helytállás lesz majd az idei évre a cél. A 2007-es korosztály volt tavaly a legjobb csapatunk, ők most korosztályt ugrottak, és Serdülőbe játszanak majd. Ott viszont a dobogó a fő célünk, az ifi csapatnak pedig a középmezőn célozzuk meg idén. A bajnokságok sorsolását szeptember 10-én tartják, a mérkőzések pedig szeptember végén kezdődnek majd el.